Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 18 éven aluliak számára nem ajánlott. Megkérdeztem, hogy jól vagy, és Béci értette. Hogy és nekem támad, hogy miért ne lennék jól? Attól még, hogy tegnap bebasztam, miért ne lennék jól? Hogy jön ez ide? Miért bántasz engem? Mondom, úristen, hozzád se szólok inkább. Veszélyes. És a Béci is rám néz, és úgy se értette. Veszélyes. Nincs miről beszélni. Hát amit én még most hallottam itt délután, olyan jókat mosolyogtam az ágyba. Lehet kárörvendésnek is nevezni, de inkább akkor befogom. Kik voltak? Ezen témázgattak, hogy majd a Béci lehet rárakja a Jerzsira a jelet, hogy mert nem hagyja, hogy a húga tönkre menjen. Ja, azt hallottam én is. Azt hallottam, mert mit Kinnáról beszélgettünk, itt mondta ezt. Hát igen, én meg hallottam hát közben. Ugye... Én meg kiviszem. Ha azon gondolkodok, hogy ha én megyek, akkor én is. Te is annyira ostoba. Nem, egyszer idegesít, irritálna. Irritálna a... Igen, böszme. Buta. Nem véletlenül volt Tordasnak ő a szóvívője. De olyan dolgokat hoz elő apukám, hogy oda nem illő dolgok. Tudom. Oda nem illő dolgok. Tudom, meg ezt is, hogy én megittem az ő pálinkát, és mutassanak meg engem. Jézus Mária. Jó, hát nem akarok én beleszólni a Gigi meg az ő kapcsolatába, de bizony azért én itt ülök, ott ülök, amott ülök, és akkor látom őket beszélgetni. Néha hát ugye akaratlanul átszűrődik a hang. Hát komolyan mondom, néha olyanokat mond ez a Giginek apukám, hogy én csak azon csodálkozok, hogy Gigi ezt meg bírja. Hát én is Tudod, milyeneket mond neki? Na, milyeneket? Kíváncsi, mondj egy dolgot. Isten, nem mondok meg. De akkor egy témát... Nem, a lényeg az, hogy ha tényleg, hát én nem is tudom, komolyan mondom. Figyelj, tudod, mi a durva? Gigi, aki tényleg egy viszonylag tényleg olyan intelligenciával rendelkezik, meg vannak neki igényei fejben is, meg minden. Hát én sokszor nem értem. Hogy mit keres mellette? Én sokszor nem értem, megmondom őszintén. Hát én sem. Mert azért a Giginél azért van, tehát ő neki azért lelkileg is ott van a toppon, meg azért fejbe is, gondolkodásba is. Persze, hát idősebb a gondolkodás, mint a 21 évesnek. Tudod, én nem értem, figyelj, nem fogynia kéne szegény lánynak, ha hullaszerelmes lenne, hanem sugároznia kéne a boldogságtól, a lepkétől. Hát körülbelül. De nem szerelmesek egymásban. Ez én nem tudom, hogy ez nem az én asztalon, de én amit mondom, amit én néha láttam, meg hallottam kettőjük párbeszédét. Úristen. Nincs miről beszélni. Ennyi, ez az arcomra azt hiszem minden rá van írva. De hát figyelj, Alekosz, ne haragudj, még egyszer elmondom utoljára, és tényleg én nem foglalkozok az ő kapcsolatokban. Ha én szerelmes vagyok, nem belebetegszem, így, ilyen szinten, szegény Gigi, hogy le van fogyva, össze van esve, nincs segge, nincs melle, nincs feneke. Elég szarul néz ki. És tök jól nézett ki, amikor bejött, meg vidám volt. Be van esve az arc. Igen, tiszta depis, szegény, és a szerelem nem erről kell, hogy szóljon. Hát, engem meg idegesít ez az ember, apukám bejön reggel és a fürdőbe. Nem szimpatikus. Nekem sem. Nem szimpatikus, és állítom neked most, mert ugye látta, hogy nem ülök be a hintájába, tehát elbagatelizáltam, nem fogok ezen vitatkozni. És most ez bassza az agyát, most benne van, és most arra vár, hogy mikor megyünk oda, vagy megyek oda hozzá, hogy nyissa ki a szekrényt. És majd most fogja mondani, hogy ma nem fog adni. Hát de miért nem ő dönti el? Ő a népjóléti miniszter. Ja, és nem fog neked adni ezért? Hát valószínű. Valószínű. De ha nem ad, hát akkor ismét bebizonyítja, hogy mekkora böszme. Egy kultúrbarbár. De ha nem ad, talán még jobb is lenne, ha így lenne, mert akkor ezt valaki látja, akkor rájön majd arra, hogy hát ez egy ember, ez tényleg életveszélyes. Hát ez katasztrofálisan életveszélyes, úgyhogy. Mert amikor én kimondtam neki azt, hogy retardált, azt a szót, akkor lehet, hogy még nem volt aktualitása. De most már kezd lenni aktualitásának, úgyhogy... Hát nem véletlenül mondtam rá. Most már kezd, tehát most már belehízott a kijelentésbe, tehát most már kiérdemli a kijelentést. Tudod, hogy mi a durva, hogy egyre jobban megnyílik, és egyre nagyobb butaságokat csinál. Igen. Jobb lenne, csöndben marad. Jobb lenne, csöndben marad. Körülbelül. Hát úristen. Minél jobban kibontakozik, annál jobban dominál, a gondolata. Jaj, menjünk be, mert hideg van.